volt a legutóbbi ilyen élményed, verekedés? Léci, mondd el. Hát úgy volt, hogy a haveromat megkérdeztem, hogy eljön-e velem libikókázni, azt mondta nem, és oda mentem, megfogtam a nyakát, akkor is azt mondta, hogy nem, és összeverekedtünk. Akkor adtunk egy pár öklöst, megtérdeltem, fölrúgtam, a hintáról levertem, azt akkor mondta, hogy elmegy az anyukájának megmondani. Igen. És akkor én követtem, azt oda mentem az anyukájához, megmondtam, hogy bocsánatot kérnék a Márkusztól, mert hát ez csak egy ideg volt. Értem. Jó, hát ez mind szép és jó, így is kell csinálni, meg kell védeni a libikókát és a délutáni játszást. És azt szeretném megkérdezni, hogy a lányokkal hogy állsz, vagy érdekelnek a lányok, van, aki esetleg tetszik, nem kell nevet mondani, csak hogy melyik nem iránt vonzódsz, a fiúk vagy a lányok iránt, hogy van-e ilyen, lányok, hogy tetszenek-e a lányok, ezt kérdezem. Tetszenek-e a lányok, azt akarom? Hát inkább a lányok, mint a fiúk. Értem. És esetleg iskolában van, aki tetszik, vagy több lány is tetszik, vagy igen. Van valaki, aki különösen? Van Felker Anita, ő kisapostagi nő. Értem. Ennek örülök nagyon. Valamit, amit még elmondanál esetleg, hogy hétköznapjaidon mit csinálsz, hogy suli után esetleg ilyesmi, milyen tanuló vagy, stb. De azt hiszem, azt már kérdeztem is. Hogy telik egy napod? Fölkelsz és egészen estig. A fölkelek, elmegyek a WC-re, szarok egyet, azt akkor kimegyek, kezet mosok, fogat mosok, megmosakszok, felszállok a 16-os buszra, igen, és na, milyen 16-os, na 17-es, 3-as, avval elmegyek, igen. És akkor találkozok az osztálytársaimmal, például máma az első órám az informatika volt. Értem. Tehát megvan az iskola, és akkor utána kijössz, menza, gondolom, ebéd. Utána kijövök ide, hazamegyek ebédelni, elmentünk avval a gyerekkel pizzázni máma. Igen, hogy hívják őt? Hát Győri Gyuszi. Akkor tehát elmentetek pizzázni, stb. És akkor kijöttetek, és ezután hogy folytatódik a napot, tehát hogyha hazamentek? Hát hazamegyek, lemegyek ott is játszani. Igen. Rómain is jó játszótér van, ott is szoktam játszani, focizni, ott focizni szoktam. Mert ott nagyon nagy focipálya van, ott a Móra, azt ott jól nagy focipálya. Aztán utána gondolom vacsora? Utána hazamegyek vacsorázni, megeszek vagy 2 tányér leves, meg egy tányér főzeléket, azt ledöglök. Értem, és akkor nagyjából ennyi. Azt nézem a barátok között. Azt én is szoktam. Igen, értem. Jó, és kinek szurkolsz a barátok közben most? Tehát Géza szerinted le fog-e bukni ezzel a balhéval, amit a Miklossal terveznek? Vagy ennyire nem vagy benne a sorozatba? Hát azért benne vagyok, mert láttam, hogy ilyen ablakokat loptak el. Értem. És mi a véleményed Fodorról, aki az Imrét megtámadta fegyverrel? Az egy faszkalap. Jó. Rendben, legyen ez a végszó, és akkor köszönöm szépen az interjút.